bekapcsolhatja. Peter Bonducek, tehát 274 km/h berepülési sebességgel. Nézzük akkor, hogy hogyan sikerül. Ebben a pillanatban Bonducek megkezdte tehát a körét, a láncid fölött az idejegyzők ugye nem repülhetnek át a láncidat, mert túl magas az a vízállása, ezért a rajt a láncid fölött van. Bonducek tehát a pályán, és repülje az első körét, eddig hibátlanul. A visszafordító után pedig nézzük, hogy a kockás pillanat között 21:48 eddig az ideje, most két másodperces büntetést vegyük a Bonducek. Nem repül, tehát viszintessen a két hatók között, ott 10% eltérés lehet a viszintes között, nagyon megint villen a két Ugyan végképp nem lesz esélye, Curtis Chamberlain-zel szemben, aki... Ki a vég? Nem hiszed ebben a másodfordulóban, nem hiszed. Meglátjuk. Egyelőre Bonducek tehát. Még egy kapu, és utána a visszafordító, és akkor meg tudjuk nézni, egy percen kívüli idővel fog Bonducek befutni a célba, ez az idő pedig 1 perc 05 109.